A fiatalkori integráció hiánya miatt a fogyatékossággal élők gyakran találkoznak elutasítással, kiközösítéssel. Ennek hátterében az áll, hogy amit az ember nem ismer, azt gyakran elutasítja, negatívan áll hozzá. Azonban ezen maguk az érintettek is változtathatnak. Ennek legegyszerűbb módja az, hogy maguk mutatnak pozitív példát. Úttörővé válni ugyan nem egyszerű vagy kényelmes, azonban minden társadalmilag hasznos fogyatékossággal élő személy, aki vállalja saját állapotát és teljesítményét, bizonyítja, hogy a kettő nem függ össze. Ez az útja annak, hogy a társadalom többi tagja is megértse, a megváltozott munkaképesség nem a munkaképesség hiányát jelenti, csupán az egészségi állapot jelzése.